Köszöntöm Önöket a jelenlegi szomszédommal, Mészáros Árpád Zsolttal. Szevasz Zsolt! Szervusz. Más, én csak ezt fogom ezután mondani, jó? Mert ez sokkal rövidebb és sokkal egyszerűbb. Figyeltem, amikor az Eszterrel beszélgettél, amikor ki kellett találni azokat a neveket. Ezeket te találtad ki, ezeket a neveket? Nem, semmi közöm nincsen hozzá. Viszont itt kisorsoltuk neked, hogy mit fogok Jézusom. főzni. Felolvasod, vagy felolvassam? Olvasd fel, légy szíves. Kócos tyúk. Sárga kapásnövény könnyével. Jézusom. Szórt japán árpával. Ez a sárga kapás növény. Ezt már akkor sem tudtad. Majd az lesz a taktikám, lesni fogok, csak ezt már biztos hallja a Sanyi, és akkor biztos olyanokat fog mutatni, amiket nem kellene megtennem. Úgyhogy egy kicsit majd valahogy taktikázok, nem tudom. Akkor a arcod volt, mikor ide jöttél, és különféle üzeneteket adtál nekem ott a nézők előtt. Hölgyeim és uraim, nagyon egyszerű az étel. Kócos tyúk, Csak a kezemet nézzék, mert kapásnövény. csalok. Fogom az első adalékanyagot. Nem nézzük a Sanyit, mert a Sanyi félrevezet. Szépen fölvágtam. Nem vágok le ebből sokat, mert hát ha nem sikerül, bár eddig még soha nem volt Kapásnövény. rámód. Kapásnövénynek a könnyével szórt. Először azt hittem, hogy hagymát kell valahogy valamilyen módon bevinni, és akkor majd én belekönnyezek, de hát az egy kicsit olyan guszus volt volna. Akkor az hagyma? Kócos tyúk szerintem az a pulykamell, hogy ez pulykamell, nem? Én ezt úgy látom. Igen, ezt nagyon jól látod. De hogy miért kócos? Mert ugye azt mondta Árpád Zsolt, hogy hát ő olyan gyorsan fog, hát ő le fog engem főzni. Én, mint az őrület, és De mit csinálsz? nem mondom meg. Ne less, ez a lényeg. Én nem lessek, csak látom, hogy gőzöd nincs hozzá. Elveszem a kloffolódat. Van neked is, de nyugodtan elveheted. A már jól bevált módszerrel. Ez egészen micsoda? Lazán rátolok 2 tojást. Azt még nem tisztázta Sanyi, hogy ki fogja megenni kiét. Tehát te a tiédet, én az enyém. Az a baj, hogy én fogom a tiédet megenni. Jaj, de jó. Mindenképpen nagyon fontos, hogy a krumplit és a tojást az óramutató járásával ellentétes irányba keverjük meg, és akkor, ha ügyesek vagyunk, akkor kicsapódik az oldalába a fehérje. Kócos kis tyúkocskák voltunk. Én mi van akkor, hogyha felborítom az elvet, hogy a szomszéd főztje az mindig ízesebb? Semmi. És akkor azt mondom, hogy én ezt szeretem, én így szeretem, és Semmi. én így csinálom meg. Az tökéletesen jó. A főzés legfontosabb kelléke, hogy azt mondjuk néha kinézve a kamerába, amikor tehát beletesszük a sajtot, a reszelt sajtot. Így. De nem dágvány az. Miért? Abban mi van? Hát miért nem figyeltél? És az hogy lesz kapás? Ki mondta, hogy ez a kapás? Ja, nem az a kapás növény, oké. Te melyiket részesíted előnyben? Inkább a szárnyas, vagy a fehér, vagy a vörös húst? Hát igazából a változatos étrennek vagyok a híve. Tehát egy harapás pulyka, egy harapás Így. disznó. Ez nagyon jó. Van, amikor a vörös húst azt nyersen szoktam fogyasztani. Jótékony hatásai miatt, illetve Zenészeknek is lehet ajánlani ezt a fajta. azt lehet tudni az ételjel, hogy ez hova valósi? Ez délvasi. Beleforgatom gazdagon Krumpli. cuccba, és ezt a cuccot, az egészet szépen jól összekeverem. Valami összeállt, de azt nem tudom, hogy minek nevezzem ezt. Ez nagyon gusztustalan, amit én csinálok. A kapásnövény ez a krumpli, nem? Hát a krumplit is kapálják, szó se róla. Tudod mi ez? Nem barátkozom. Tudod mi ez? Szotyola, a napraforgó. Ugye, mivel hogy úgy néz ki, mint a mag szemek, azok úgy néznek ki, mint a könycsepp. Sárga, az lesz a hegye. Az kell beleszórni a tetejébe, mi? De most te mit csináltál eddig? De én most csinálok 3-félét. A kócot azt megpróbáltam 3-féleképpen elkészíteni, úgyhogy volt, amikor sajtreszelékkel volt panírozva, volt, amikor magot raktam bele. Az elég. Dehogy ég. Ja, de hogy ég? Tényleg nem akarom azt mondani, hogy rutinos... Láttad ezt? Igen. Ez csak komoly profi séfek Tényleg tudják nem akarom megcsinálni, azt hogy mondani, felgyújtják hogy az rutinos egészet. mozdulatokat. Miután felgyújtottam az egész konyhát, onnantól kezdve észrevetted, mintha kuplerájt hagytam volna. Hívjatok egy fűzőltót majd idővel, jó? És ez hogy jött ez az ötlet, hogy így lejárassátok az embereket, hogy Abszolút tényleg nem arról félünk szól a nincs, dolog, hogy lejárassunk, a Tényleg félünk kreativitásotokban bízik. Itt minden füstöl. és nincsen villám. Ide kiteszem, lecsöpögtetendő a dolgot. Jön a rizs, és teszed hozzá az előre megpirított napraforgóból. Én szeretnék egy ilyen gazdag poharat mondjuk. Mit keresel? Ez micsoda, majonéz? De ezt még használhatjuk szerintem.
Tejföl. Annyira kapkodsz, hogy odaégeted ezeket a dolgokat. És a kukoricával mi lesz? Nem kell mindent felhasználni. Ja, nem kell mindent fel. Abban neked teljesen igazad van. De mit csinált a kis pohárval? Kis pohár, nagy pohár nem ugat hiába? Melyikkel? Nem, hogy mire használtad fel a kis poharat? A rizs dombocskát nem tudtam elkészíteni, mert összeesett. Én leshetek, de te nem? De én is leshetek. Ezzel légy szíves, mert a néző nem hallja, amit mondok. Csak akkor zörgök, amikor jelentéktelen dolgokról beszélünk. És megszólalt az óra, ami azt jelenti, hogy befejeződött a rendelkezésünkre álló idő, ami pontosan elegendő volt ahhoz, hogy elkészítsük ezt az étket, aminek a neve, még egyszer, tehát kócos tyúk sárga kapásnövény könnyével szórt japán árpával. Újka, vagy csirke, kikloffolva, kicsit megfűszerezve, krumpli lereszel, tojás bele, liszt, összekever, és ilyen tocsni jellegű masszába megforgatjuk, forrója, kisütjük, a rizs ott van már készen, belekeverjük a kis megpirított vagy napraforgót, vagy hogy hívják a másikat, a tökmagot, picit megdíszítjük az egészet, és így egészen kaján vigyorral átnyújtjuk a szomszédnak, hogy lássa azt a hihetetlen különbséget, ami az ő, bár egyébként nagy kreativitásra valló kreátuma és az enyém között van. Tiédben nincsen mag. De van. Benne van a bundája alatt. Én meg ebbe raktam. Tehát te ugyanazokból az alapanyagokból dolgoztál, mint én. Csak máshova raktam. Úgy van. De ha édesanyád ezt adta volna édesapád elé, akkor ezzel is? Mégiscsak a fia adta. Jó étvágyat kívánunk mindenkinek, nagyon egyszerű. Az az enyém, az SMS szavazatokat. Úgy most mutatta meg a kamera, arra kérjük szépen. Viszontlátásra, jó étvágyat, következő alkalommal is tutit jót fogunk főzni veled. Ne add fel. És ezt meg lehet enni. Ebben nincs elég só. Ebben sincs. Megállapítottuk, hogy mindketten sótlanul főztük meg, úgyhogy nem vagyunk szerelmesek, az azt jelenti. Számban mindent összehúzott, tényleg. Nem akarom elfelejteni a sót. Azért, mert a családban gyerek. Joya szója. Az a csodálatos szója formába hoz. A műsor támogatója a Fakanál. A szomszéd főzke. Minden hétköznap 17 óra 50 perctől kóstoljanak bele. Jönnek a legfrissebb sztárhírek. VIP híradó villámgyorsan a Story TV-n.